Jó estét kívánok! Nagy örömmel és lelkesen köszöntjük Önöket a Veszprémi Petőfi Színház Társulata nevében, és köszönjük szépen, hogy így az adventi időszakban, a második gyertyagyújtáson így együtt lehetünk, és itt vannak velünk. Fogadják szeretettel színházunk egyik angyalkáját, Kellerné Egressy Zsuzsannát. Köszönöm szépen, én is nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Veszprémi Petőfi Színház Társulata nevében. Hát repül az idő, mert nemrég álltunk ott a főbejárat előtt, pontosan egy hete, amikor útjára indítottuk, egyrészt megnyitottuk a Csodakertet, ami azóta is rengeteg látogatót fogadott, adtunk különleges eseményeknek helyszínt itt a Veszprémi Petőfi Színház előtt felállított Csodakertben, illetve hát természetesen minden egyes nap, ahogy kinéztünk, láttuk, hogy a gyerekek itt birtokba vették, itt fotózkodtak, és innen aztán felkerült a világhálóra, úgyhogy ez a Csodakert bejárta most már nagyon-nagyon sok ember szívét, lelkét, hála Istennek, ugye ez volt vele a célunk, és természetesen az is, hogy ahogy szoktuk az előző években is, nem ilyen körülmények között, nem volt még ilyen gyönyörű kertünk, de minden vasárnap összejöttünk a nézőkkel együtt, hogy együtt gyújtsuk meg az adventi koszorúna következő gyertyát, és egy picit ráhangoljuk a lelkünket, szívünket, megálljunk, befele forduljunk az ünnepre, mi előttünk van, de természetesen minden egyes nap aktívan szeretnénk részt venni a Veszprémi Petőfi Színház Társulatával az önök készülődésében, ünnepében, és aztán majd a végén ennek az évnek a zárásában és az új esztendő köszöntésében. Tényleg szinte 24 és 25-ét leszámítva minden egyes nap várjuk Önöket. Tárva lesznek a kapuk, jöjjenek, változatos programok lesznek, de most elsőként szeretném ezt az ünnep napot, ezt a jeles napot, hiszen újra egy olyan vasárnap van, amikor érdemes, ahogy mondtam az előbb, egy picit megállni és befele fordulni. Erre a ráhangolódásba segít nekünk most Rubocki Márkó kollégám, aki az adventről Pilinszky nyelvén tolmácsol önöknek egy részletet. Advent a várakozás megszentelése. Rokona annak a gyönyörű gondolatnak, hogy meg kell tanulnunk vágyakozni azután, ami a miénk. Gyermekkorunkban éltünk így. Vágyakoztunk arra, ami biztosan megjött. Télen az első hóesésre. És várakozásunk ettől semmivel se volt kisebb, erőtlenebb. Ellenkezőleg, nincs nagyobb kaland, mint hazaérkezni, hazatalálni, beteljesíteni, és felfedezni azt, ami a miénk. És nincs gyengébb és jogosabb birtoklás se, mint szeretnünk azt, ami a miénk, akit szeretünk, és aki szeret minket. Csak a szeretetben, csak az ismerősben születhet valódi meglepetés. Lehetséges végeérhetetlenül várakoznunk és megérkeznünk. Szakadatlanul utaznunk és szakadatlanul hazatalálnunk. Minden egyéb kaland, minden egyéb megismerés és minden egyéb várakozás véges és kérdéses. Így értem azt, hogy a karácsony a szeretet, és advent a várakozás megszentelése. Az a gyerek, aki az első hóesésre vár, jól várakozik, és már várakozása is felér egy hosszú-hosszú hóeséssel. Az, aki szeretni tudja azt, ami az övé, szabad és mentes a birtoklás minden görcsétől, kielégíthetetlen éhétől, szomjától. Aki pedig jól várakozik, az időből épp azt váltja meg, ami a leggépiesebb és legelviselhetetlenebb. A hetek, órák, percek kattogó szemtelen vonulását. Aki valóban tud várni, abban megszületik az a mélységes türelem, amely szépségében és jelentésében semmivel se kevesebb annál, amire vár.
hogy a gyermek vár az első hóra. Nagyon jó volt megélni itt Mikulás napján, hogy egyszer csak elkezdett esni a hó. Mi itt készülöttünk, vártuk, hogy majd jönnek a gyerekek, itt volt a Mikulás, itt nagyon-nagyon izgalommal már megérkezett, hozta az ajándékot, és akkor kaptunk egy olyan csodát, hogy itt mindent beborított a hó, és nem is akármilyen módon, tényleg gyönyörű volt, olyan csodaként éltük mi is meg, ahogy a gyerekek is, és most arra is biztatlak benneteket, gyerekek, hogy nyugodtan menjetek közelebb az angyalkához, Lucsi angyal, és a Mikulás bácsihoz. Szeretném kiemelni és szívből megköszönni Schindler Attilának, aki ilyenkor biztosítja, hogy önök forró italhoz is jussanak, és egy picit a testüket is fel tudják melegíteni ezen a hűvös estén. Valamikor ugye a lelkünket kitárjuk, valamikor vasba zárjuk, erről fog most nekünk énekelni Keresztes Gábor. Kínos a bánat, fáj, hogy nem látlak, merre visz most a szél? Bánom, hogy hagytam, miért nem tiltottam én azt, hogy elmenjél? Nincs ma sem másképp, nem vagy te más még, csak védtelen gyermeklény. Gyönge a sorshoz, amit hordoz, oly nagyon féltlek én. A sok csapda vár rád, nem hinném, hogy látnád, ármány és lút árulás. Vasba zárd a szíved hát, tanulj rideg taktikát, el ne gyengülj, hogyha rád tekint egy kígyó. El ne mondd, mi az, mi fáj, fejed hajtsa, úgy muszáj, tégy így hadd lehessek büszke rád. Zsida Jenő, közeleg az emberfia. Tudom, hogy közeleg már a jó ember fia, aki nem tőlem és nem tőled kap életet. Néhány pásztornak, akik sohasem öltek nyulat, nem hordoznak emberölő szerszámot, megjelenik az angyal, és megjelenik a csillag, és tele lesz dallal a decemberi hegyoldal. Csak ránézünk a kisdedre, és tudni fogjuk, hogy ő az. Eljönnek az acéltröztök fejedelmei, petróleumbányák frakkos császárai, s könnyel a szemükben letérdelnek elé. Mert ő lesz, akinek legtisztább kék a szeme, legerősebb lészen a karja, és szelíd arcáról ragyog az örök építők acélos vidámsága. Ő megmutatja minden vándornak az utat, minden töprengőnek az igazságot, minden haldoklónak az életet. Ő megmagyarázza nekünk a gépek dalának igazi értelmét. Megmagyarázza és megáldja a fáradt költők legsajgóbb szavát. És mosolyogni fog, és kék-fehér galamb fog ülni a vállán kétfelől. Ő nem ad országot nekünk, hanem otthont. Nem ad fegyvert, hanem kenyeret. Ma még sírunk, mert a mosolygás nem én vagyok. Ma még sötét van, mert nem jöttem világosságnak, hanem hogy bizonyosságot tegyek a világosságról. Már közeledik az éj, mely szüli a hajnalt, eljön ő, minden bizonnyal eljön.
Nagyon különleges helyzetben van a Veszprémi Petőfi Színház, hiszen nekünk van egy lelki vezetőnk, Nagy Károly atya. Fogadják őt szeretettel, akitől szeretnénk kérni egy kis lelki útravalót még a következő hetekhez, és szeretnénk vele meggyújtani az adventi koszorú következő gyertyáját. Kedves ünneplő közösség, kedves gyerekek! Advent második vasárnapján egy igen érdekes evangéliumi részt hallunk, amikor kiemelnek egy személyt, Zakariásnak a fiát. Magának ez a történetnek az eleje a Szentírásban egy történelmi bizonyíték arra, hogy valójában a Szentírás nem egy mesemondásnak az eredménye, nem egy népi legenda, nem szájról szájról terjedő üzenet, hanem verbum Dei, az Istennek a szava. Nekünk feladatot ad ez a mai nap. Ez a feladat, hogy te is, én is, mindannyian, akik itt vagyunk, tulajdonképpen Jánosok vagyunk. Még akkor is a Károlynak, vagy Mihálynak, vagy Zsófiának hívnak, de a küldetésünk valójában profétai. Pusztában élünk. A pusztában nagyon nehéz élni, nagyon veszélyes közlekedni. Mi így vagyunk a világban is. Nehéz feladatok várnak ránk, ismeretlen célok, ismeretlen események, és éppen ezért kell nekünk is a Szentlélek ereje, hogy a következő héten, mint János, aki a pusztában járt és hirdette, önmagunk is felkészüljünk az evangélium hirdetésére, és példákon keresztül, mint Jánosnak a példája, alakja, szava, pontossága, ereje, ugyanúgy mi is a mi életünk példáján keresztül másoknak is meg tudjuk fogni a kezét, nem csak, hogy ide vezessük hozzánk jövő héten őket, gyerekestül, csodádostul jöjjetek, hanem a héten hirdessétek a mi várakozásunk Krisztus születése, a mi várakozásunk a békének a megteremtése, és ehhez nekünk fel kell készülni, ehhez nekünk Krisztus erőt ad, a Szentlélek vezet, csak hallgassunk rá, és így indulunk el tovább. Köszönjük szépen Károly atya gondolatait, meggyújtottuk a második gyertyát, gyönyörűen ég, de természetesen, ahogy ő is utalt rá, szeretnénk, hogyha jövő héten is velünk lennének, és együtt tudnánk meggyújtani a harmadik, és aztán majd a negyedik gyertyát is. Mikulás bácsit ma már el kell búcsúztatnunk, ugye 6-án megérkezett hozzánk, és azóta itt van, de ma már visszautazik Lapföldre, és már gyűjti is a jövő évi kívánságokat. Nekünk is nagyon-nagyon sok kívánság érkezett ebbe a ládába, alig győztük üríteni, és próbáltunk minél több gyermeknek teljesíteni vágyát, kívánságát 6-án, de lehet újra bedobni a kívánságokat, mert átveszi a szerepét majd az angyalka, és ahogy a Jézuskát várjuk, angyalfogadóvá válik majd ez a Mikulásház, és ugyanúgy tudunk színházi kívánságokat majd teljesíteni, ki fogjuk sorsolni, ahogy arra is biztatom önöket, hogy az angyalbérletre jelöljék azokat a szeretteiket, ismerőseiket, csodatevőket, akiket úgy értékelnek, hogy érdemes lenne nekik a Veszprémi Petőfi Színház angyalbérletét eljutatni. Igazgató úrral személyesen fogjuk 23-án eljutatni azoknak az angyalbérletet, akiket önök jelölnek, akár titokban, akár névvel felvállaltan, de a meglepetést mindenképpen teljesítjük. Mi kell még majd szenteste ahhoz, hogy az ünnep teljes legyen, kell majd egy jó nagy pulyka is, ugye? Erről énekel majd Keresztes Gábor, aki tudja a dalt, bizonyára nagyon sokan, kapcsolódjanak be, hát csendüljön fel az a bizonyos karácsonyi pulykadal. Lám, mi kegyes vagy hozzám, édes jó Uram, hogy meghallod, hogy szólok hozzád, csak így pertuban. Mert szebb egy pulyka, mint egy páva, bárki bármit mond. S te tudtad jól, hogy én nekem egy pulyka kellett pont. Az tény, hogy te minden percben sok csodát teszel, de legszebb köztük, hogy te tudtad, nékem pulyka kell.
mert reménytelen volt immár egy gyászos állapot, s te küldted ezt az állatot, hogy legyen mit megáldanod. Az ígyenségek legnagyobbika nem bifszték és nem sült bölömbika, se mézzel főzött finom zappehely, s áfonya, se tarhonya, mi nékünk bujka kell. Akit az élet gondja földre sújt, az már csak enni kér, mert ennyi jár, ha többet nem remél. Mit számít az, mit szájtba raksz, ha enni kér csupán, ha zavar az íz, ha tiszta a víz az étkezés után. Hát köszönjük szépen, hogy így együtt lehettünk, és köszönöm a művészeknek is, meg mindenkinek, aki közreműködött ezen az alkalmon. És most nincs más hátra, mint elbúcsúztatjuk Angyalkát és Mikulás bácsit. Tél a bóka túl a tanyán, túl a tornyos városon, él magában s udvarában, csak a szellő száldoson. Télidőben, nagy cipőben, árkon vércem völgyön át, hátán hozza ajándékkal teletömött puttonyát. Köszönjük szépen, várunk jövőre is! Minden jót, vigyázz az úton! Köszönjük szépen önöknek is, hogy itt voltak, önöket is nagyon várjuk vissza még a jövő héten is, és természetesen minden egyes rendezvényünkre. Kívánunk gyönyörű szép vasárnap estét még önöknek, és természetesen nagyon szép és boldog következő hetet. A viszontlátásra minden jót!